vagyok, és ez egy újabb Minecraft házépítős sorozat. Na, a ház, úgy még azt sem tudom, mit építek. Házat, persze, azt tudom. Csak nem tudom, hogy fog kinézni. Hát sok minden nem kell hozzá. Én vagy csak mindenből fogom építeni, de Survivor-be is könnyen megépíthető. Vagy ezt lebontom. Mondom, na, így. Ez előre szólok, hogy nem ajtó. Most sem az ajtó. Akkor ennek fönt így. De persze is kell. Amúgy remélem sokan fel fogtok erre iratkozni, hogy tetszeni fog, lájkoljátok. Hát ebből nem tudom, hogy fog is várjatok. Így. Így. Na, szerintem sokkal jobban néz ki. Hát szerintem... Na. Na, úgy csinálom. Azt hittem rosszabb lesz. De milyen szépes volt. Én amúgy nagyon szeretem az emeletest. Úgy gondoltam, ez az lesz. Na. Két ablak. Ott van két. Na. Ott van két ablak. Egy ajtó már. Na. Csináljuk tovább. Na, most egy kettes ablak jön. Kettő, 3, 4. Így. Mondtam. 1, 2, 3. Na. Elég nagy ház. Nem lesz. Na. Na, azért nem másabb. Alakul a dolog. Alakul. Szerintem ilyen széles nem rossz. Szerintem ez a szélesség megfelelő. Ez ki. Talán azt raktok, amit akartok. Be is fogom rendezni, ezért minden videó lesz. Nem olyan... Írjatok még kommenteket Instán, hogy még milyenek legyenek. Instán is vagyok. WhatsAppon is van. Na így hát. Kövessetek Instán is. Jelöljetek be a Facebookon, hogy írjatok nekem, hogy mit építsek még. Hát én, ha bírom, megépítem, mondjuk most egy elég nagy házat akarok, ezért ez pár részbe is most préselni. Na, az elég nem kicsi lesz, szerintem. Jó, ekkor elég. Hát csak kijárat is lesz. Máskor, nem máshol. Ez az első videó. Ezt miért csattunk be? Azért kezdem el ezt a YouTube csatornát Minecraftból, mert régóta szeretnék már. Körülbelül itt van ebbe szélségbe. Ha jól értem. Ja, ebbe. Oda. Na, szerintem jó lesz ez. Na, így.
nem lesz pici családi ház, de tőle lesz a leghosszabb. 5 perce megy az adó. 5 perce. Hát, elég jó programot tervezem most. Szerintem most csak a falakat fogom megcsinálni. Vagy két részbe fog telni szerintem. Vagy 3, vagy 4. 4, vagy 5. Egymás így fog. Bocsánat. Na, gyere ide. Most egy csíkablak. Gyere ide. Így. És ezt egész végig folytatni fogom. Lehet, hogy ki is vágom ebből ezt a hosszút, de nem biztos, nem baj. Nem vágom ki. Vagy írjátok, hogy vágjak én, vagy nem, mert én nem szeretek vágosni csatornáimból. Most nagy ablak következik. Nagy ablak. Ezt ugye nem akartam, elbakolt. Hol bakolt? De ez mi lesz? Hol készül? Ó. Hát nem tudom, merre fog tartani ez a videó. Hosszú nem lesz megkezdeni, ezért fogom pár részbe föltenni. Így. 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 És majd ti kértétek videó is lesz, csak ahhoz írjatok. Oké? Kettős. Persze egyes. Na így. Na szép az lesz. Na, ez jó lesz. Tesóm volt. Bocsánat. Ilyen zajokat hallottok. Most van egy. Ettől ugyanúgy kell kijönni, hogy pont jó legyen. És pont ugyanúgy. Szerintem ez a videó ennyi is lett volna, hát a bejárati ajtót kell használni. Oké. Na, téged be foglak tartani. Na, szerintem ez a rész ennyi is lett volna. Én Dávid voltam, 8 perces lett a videó. Remélem tetszett. Nem, ha tetszett, nem jöttök egy lájkot. Na. Én Dávid voltam. Sziasztok!